Csinálom a veteményes túl, de finom akart fogunk enni. Mi az, Pinky? Micsoda? Nem mozgott többet, te ki? Micsoda? Ne, az nagyon nem jó. Nagyon jó. Jézusom, Pinky. Azonnal hívjuk az orvost, de még miért nem hívtad az orvost, ne nekem szóljál. Írd be gyorsan, tárcsáz, vedd fel orvost, léci doki, vedd fel. Jó, kiküldtem a mentőautót. Jó, gyorsan, remélem nincsen semmi baj, de szerinted meghalt? Vagy hogy esettem? Mi történt, Pinky? Mit láttál? Itt ugráltunk az ágyon, és ő ideugrott, ő itt ugrott egyet, és akkor utána itt lett, és Isten. Kérlek, skacok, dobjatok egy óriási nagy lájkot, hogy tudjatok segíteni Tekinek, nehogy már itt meghaljon. Remélem, hogy Doki jön, és megmenti Tekinek az életét. Nem tudom, mit csinálnék, hogyha elveszíteném. Segítsetek, Léci, kérlek. Itt a doktor, Pinky! Hál az égnek, doktor! Igen. Az a baj, hogy nem tudjuk, mi történt Pinkyvel, itt játszott, elájult Teki, azóta nem kell fel a kómából, vagy tudja mi semmiből. Menjünk bele ezzel a sugorítóval. Az nem fog bájni nekünk amúgy. Ilyenbe fogok maradni, beleugrom. Nem biztos, ugorjunk. Mi a fene történt? Hol vagyunk, doktor? Doktor úr, mi történt? Már bekerültünk a műtőbe is, mert ez a sugorító nem csak sugorít, hanem már a műtőbe is visz egyből. Fene! Ez egy ilyen transzdimenzionális portál a szobák között. Igen, ez ilyen transzdimenzionális torpált között. És várjunk. Ott van Teki! Ahogy látom, már itt lesz az első probléma, menjünk fel ez. Ó, és ahogy látom, a doktor úr már egy bemetszést is végzett itt a lábánál. Mi történik itt? Itt össze van törve a lábszár csontja. Igen, ha jól látom, itt az lesz a probléma, hogy meg kell javítani a csontokat. Látom itt... mik a csontok? Pinky, félsz a csontoktól? Egy milyen ilyetűr láda belekerült a lábszár csontjába. Kaptunk felszerelést. Azt a betyár mindenségét, milyen páncélt kaptunk, Pinky, figyeld rá! Én vagyok a halálosztó, wow! Ilyen páncélt már éppen egyszer kaptunk, ez nagyon menő páncélt, de kaptunk egy... Kaptunk egy fejszét is, Pinky! Mi az, hogy hogyan fel felvenni a nadrágot? Jobblik, Pinky, jobblik! Jobblik! Nyomjad neki, Pinky! Nem az üveget kell kidobni, a jobbliket. Milyen üveg? A jobblik, tudod, ott a jobb ujjadnál. Nem a bal, hanem a jobb! Na jó, mindegy, hagyjuk a felébe, mindegy az egész. És itt mit kéne csinálnunk, doktor úr? Tessék már mondani nekünk. De ahogy látod, elég hiányos a lábszár csontja. Igen, látom, de... Polckopás, ezeken foglalkozunk, a lyukakat viszont, ezt ki kell cserélni. A lyukakat kell kicserélni? Tehát ahol itt egy kicsit ilyen beljebb van, van valamilyen lehorzsolódás, ahol beverte épp a lábát. Aha, értem. Pinkinek van csákánya, nekem meg nincs, ez nem ér, nekem is kell csákány. Jaj, volt több is a lá... Ja, elraktam. Ja, csak figyelmetlen vagyok, doktor úr, ne tessék haragudni, nem tettem le az egyetemen a doktorit, mint ön. Úgyhogy ezt én nem tudom még. Akkor segítsé, Pinky, nekem! Forrazd össze a lábát! De egyenesen, Pinky, hát kinő... Véletlen ki fog nőni azon a ponton még egy lába, aztán majd te leszel a hibás, hogy úgy fog kinézni, mint ugyacsám. Itt nagyon nagy problémák vannak. Na várja, menjünk fel oda, várja, Pinky, én itt felmegyek, aztán úgy csinálom, hogy majd visszarakom a lábszárát. Nagyon fájhat neki, de nem baj, Pinky, mert a nagy egész a fontos, az, hogy meggyógyítjuk. Azt, hogy most fáj neki, az még belefér, érted? Az még belefér. Oké, akkor itt is kijavítjuk, de várjunk, akkor itt kijavítjuk. Úristen, ezeket a nagy tántongó lyukakat nem kell itt ki, ez a bedence csont, ugye? Ezeket nem kell betömni, doktor úr, ezt meg én is tudom. Pontosan az, igen, nagyon okos. Ó, értem, a bedence csokot ne tömbe, Pinky, az nem a lyuk, érted, Pinky? Jó, csinálom. Pinky nem töm rossz lyuk. Erős lábad lesz majd. Mondd bal, Teki, készen vagyunk, doktor úr. Most mi a következő teendőm? Leveszem ezt a sisakot, mert nem kapok benne levegőt. Jó, persze, nem haladjunk tovább, ha jól látom, a bélhez érkeztünk. Az undi, Pinky, érzed ezt a szagot? Hoppa, itt egyszerű lesz a diagnózis, ahogy látom. TNT-t látok, várjál, sötét van, doktor úr, valamivel tessék már megvilágítani itt a területet, de nem látok. Jó, de itt csak speciális szereget lehet használni. Resztom fel kell. Szóval az, hogy ide raktam ezt. Figyelj! Robban! Haha, ez csak egy troll TNT volt. Pinky, ti játszottatok a TNT-immel? Ilyen szeres vagy, mert ez kicsi, meg mert mindig.
Ő meg mert mindig lenyelte a TNT-t, amit mondta neki? De várjál, akkor te is nyertél le valamit ezek szerint. Mi volt az? Hát a slime block. Az jó, jó tesz a slime block a varázsdeknősöknek, doktor úr? Ameddig még, addig igen. Akkor királyság, jól van. Oh, kaptunk egy meg kis autót, azért ez elég komoly loot, azt figyeld, van meg. Ez elég jó. Tényleg, wow. Ezt, hogyha fogjuk, akkor lebegünk a víz tetején, Pinky, ez nagyon hasznos dolog. Doktor úr, tessék már előre menni! Világítson, doktor úr! Közvilágítási ZRT-nek tessék képzelni magát! Limonádé, ez miféle limonádé? Toxin. Hallod, Pinky, ez nem limonádé, ez méreg. Ezt meg ne idd. De nem, ez nekem limonádé. Megiszom. Tessék, hát itt egy finom limonádé. Limonádé. Látod, nincs semmi baj. Miért mozogsz, Black? Mozogsz, Black? Hát mondtam. Jaj, Pinky elkezdett halucinálni a löhtől, amit megivott. Mindenféle olyat lát, ami nem létezik. Na, hagyjad már, Pinky, nincs itt semmiféle szörnyed. Nem vagyok én szörnyetek. Új, itt egy alaplap. Hallod, lenyelte a gépemnek az alaplapját, meg egy feszítővasat, meg random fekete lyukat. Egy körzőt! Lenyelt egy körzőt! Egy körzőt! Egy körzőt, azért ez durva Minecraft körző. Kést is lenyelt? Meg egy... Aha, meg egy nyomtatót. Atya úr is, tehát nem véletlenül ájult el, fú. Legközelebb ne felelsz, hogy merszezzetek, de majd még lehet, hogy mi is felelsz, hogy merszezünk, de nélkülem ne játszatok, ez nem játék. Kirke! A kaját azt szerintem hagyjuk itt, a kaja az jó helyen van, Pinky. Most ellopod előle a kaját, Pinky? Jó, rakok vissza el is lophatod nekem, aztán minden mit csinálsz. Itt mi van, doktor úr, ez veszélyesnek tűnik nekem. Atya világ ereje, nagyon veszélyesnek tűnik. Várjál, mutatom a technikát, jó? Jó, mutassad, igen. Engedjen, kérem oda. Oda engedem. De szóval Pinky, vigyázz! Szóval, ide jöttek. Na, oda megyünk, igen. Hogy úristen, egy blokkon állunk hárman. Majd ide. Vigyázz, Pinky, nagyon vigyázz. Úristen. Mi ez a sárga lötyi? Na, várjatok, diagnosztizálnom kell. Oké, okay. Érje fel a helyzetet. Sok dologtól, hatalmasan gyomorsa volt nekinek. Elsőnek kezdeni valamit, be kell tenni. Ja, hogy ez itt a gyomra. Szóval, hogyha ide ebbe belemegyünk, akkor mi is megemésztődünk, mint a finom hambi-mambi. Ne. Mondjuk a körző kevésbé emésztődött meg. Használjátok a B blokkokat. Oké. Ó, kaptunk B blokkokat, Pinky. Tessék itt egy kis B blokk. B blokk. 3D-ben a mozikba. Kaki. Ez nem kaki. Mi a kaki? A gyomorsavat. Írtsátok. Írtsuk a gyomorsavat. Gyomorsav. Várja, Pinky. A gyomorsavnak a forrását kell kiírtani, úgyhogy azt kell megtalálnunk. Ó, és itt vannak ládák. Ó, ez micsoda? Máj. Hallod, Pinky, találtam egy májat. Aha, megtaláltam a májat. Most kiszedted a májat? Nedd meg a májat, Pinky! Pinky, nedd meg a májat! Doktor úr, az most az ő mája lenne, vagy? Igen, ahogy jól látom, a szervét az kicserélték, nem tudom, hol jártatok. Mi a fenét csináltatok, Pinky? Ilyen dimenzionális kapukba mentünk, és lehet, hogy az össze-vissza összeraktam. Mondtam, hogy a portálba tővel se játszatok, na mindegy, a fenéket bele. Úristen. Vagy máj blokk is. Máj, meg máj blokk is volt bent, igen, az is volt bent, igen. Na már a máját, azt itt ki kell cserélni majd. Hol kell kicserélni? Tessék mutatni nekem, doktor úr. Itt például itt van a tüdeje, ez mi a blokkban, az tüdőhelye. A szíve kőből van. Kőből? Megmagyaráz sok mindent, na várjál. Ezt így kiütjük, oké. Még így próbálom itt javítani, csak itt gyorsabb fedi az utat, úgyhogy ezt így kerüljük. Á! Doktor úr, melyik a tüdeje? Ott van, Pinky, felül, nézd, az a tüdeje. Úristen, ezt a működő májat hova raktam, doktor úr? Ha jól látom, el van helyezve, de csak akkor helyez el a májat, hogyha már minden blokk ki van cserélve. Miki, te mit csinálsz a tüdejével? Én kicserélem a tüdejét rossz tüdőre, jó tüdőre, és beraktam a helyére. Értem. Amint kicseréled a kőmáját, azt ide beérszeted a jó májat. Kőmájat? Várja, hol van kőmáj, vagy mi van? Ez? Ez. Úristen, de bekövült. Hát jó, akkor ki kell cserélnem májblokkra, értem. Igen. Üssed, Pinky, állj! Állj, a gyomorsav! Még úgy kaptunk egy ilyen jó páncélt. Jó, három blokkos terület, 1-2H. Jó, Pinky, vigyázz, mert azt át kell műtenünk. Au. Rakjuk, au. Igen, azt írd a gyomorsavat, Pinky, te vagy a gyomorsavnak a kiírtó mestere, gyerünk, Pinky. Képzeld azt, Pinky, hogy te egy szivacs vagy, és szív fel azt a gyomorsavat. Az, Pinky. Na most már, érzed a gyomorsav erejét?
Igen, szétfarsz a mindenem. Ez az. Keresünk a szívét, ha jól látom. Várjál, még a májját nem raktam be, nehogy máj elégtelenségű meghalljon. Oké, megvan a máj. Egy láda. Hol van a láda? Mögöttem van a láda. Ugyan le, Pinky, mi van benne? Várj, megnézem én is. Itt a szív, meg a minden. Jó, oké, menjünk fel. Rakunk neki ilyen plusz csontokat. Plusz bordája lesz, majd kiszedjük. Na, rakjuk ide, meg rakjuk ebbe az oldalba. És amint berakjuk a szívet a helyére, dobogni fog, úgyhogy rakjuk be. 3, 2, 1, és... Hallod? Hallod ezt, Pinky? Hallod a dobogást? Igen. Rakunk bele egy plusz kedvességet. Plusz kedvesség? Jaj, nehogy meghalljon, Pinky. Ez jó lesz így, doktor úr? Rakod bele neki egy kis bélbolyhot. Én úgy gondolom, hogy Pinky eleget tett azért, hogy ő ebben a helyzetben ő tudja, hogy mit kell tenni. Doktor úr, szerintem maga se normális amúgy. Hogy gondolhatja, hogy Pinky csinálhat a kármit? Hát szerintem Pinky azt nem tudja, hogy hány ujja van. De a vizsgálatba kéne iratni. 3. Na jó, Pinky, gyere már, ne a számolással foglalkozzunk, nem az erősséged. Meg kell írni Pinkyt vizsgára. Doktori vizsgára, azt mondja, igen, hogy... Szerintem én azt gondolom, hogy belőle nagyon jó orvos lenne. Igen, Pinky doktor, valóban ez lenne a legjobb. Oké, Pinky, rendben. Doktor leszel meg minden, csak jussuk ki innen, mert amúgy teki meg fog halni, meghal teki. Haladjunk akkor tovább. Black műtét, na jó, engem aztán nem műtsél meg, Pinky, mert annak olyan halálos vége. Hova mész? Várja, Pinky, nem mondtam, hogy mehetsz. Megyek, Geronimo! Mi a fene, hol vagyok? Hé, itt valami állatok vannak. Elhúszáltak a gondolatok az agyából. A gondolatok az agyából? Mi a gondolat? Nézd meg a táblákat. Nézzük csak meg, van itt egy okosság, van itt negatív gondolatok. Igen, Pinky, olyan, mint az iPhone-tok, csak ez gondolatok, érted? Ó, az drága. Igen, az drága. Ez a legdrágább, be kell lögdösni. A negatív gondolatok? Miért? Na, be kell lögdösni a helyes ez a gondolatot. Akkor a helyes. Pinky, pozitív gondolatok? Melyiket raktad be? Negatív gondolatok! Hát de igen, ez a helyes, ja, hogy úgy a helyes, hogy ez a pozitív, de nem úgy helyes, Pinky, hanem hogy a... Mindenkit el kell pusztítani. Jézusom, ez mi volt? Jaj, beindítottad az agyát! Pinkyt nem tudom megtolkodjuk, de meg is előjük. Lehet mérgetve fog a pH-jába. Meg kell engem mérgezni, meg ilyenek? Letétem Pinky karját és lekarját. Ne, úristen! Doktor, segítsen, doktor úr! Megcsináltam neked, de ilyet ne csináljátok többet, mert baja lehet. Ja, értem, jól van. Ó, pozitív gondolat, be akar menni a pozitívba. Miért történt egy kis probléma? Mi csináltál, Pinky? Az okos gondolatot beragadt a negatívba velem együtt. Okos negatív, várjunk, akkor az abból mi fog kijönni? Tele ment, Pinky is, na jó van. De akkor mi fog történni, ne! Mi ez a hang? Teki megőrült, úgy néz ki. És mi történik akkor, hogyha megütöm vajon Pinkyt ebbe az állapotba? Megütöm Pinkyt és ő a gondolata. Na hallgassuk, most ütöm meg. Ez jó, ez jó. Á, értem, hogyha kiírtom belőle a butaságot, azaz Pinkyt, akkor visszajön az agya. Ó, Pinky, itt a vége. Teknős pörköltet csinálok belőled. Úristen, kijött az egyik gondolat, már csak te vagy bent! Ez sűrös, az izé, azt meg kell enni. A talp az a falnak van. A földlok az a legértékes. Teljesen megbolondult. Na jó, van, szétütöm! Gyere! Na jó, ma Pinky, mit szólnál ahhoz, hogyha jót bekötnénk a jóhoz? A tehén már bement a helyére, a pozitívhoz. Pozitív gondolatok mindig helyrehoznak, látod, mindig a helyre megy. Igen, Pinky, most te cseszted el, jól, de most segíthetsz jóvá tenni. Toljuk ezt a bárányt, Pinky, gyere, toljuk! Gyere, Pinky! Ne az okosságba bementél! Úristen, ez behatárolható következményekkel jár. Gyorsan betolom a negatívat a negatívba, míg mielőtt baj lesz. Negatívba menjen gyorsan! Negatívba gyorsan a negatívat, negatív gyorsan, betoljuk! Na gyerünk! Azaz! Siker! Negatívben van a negatívba, hála jó Istennek. Most az okosság is benn van, meg a nem okosság is benn van. Jó, segítünk! Gyerünk! Azaz! Gyere, Pinky, gyorsan bezárjuk és megvan! Várjuk, hallgassuk meg csak a tudatát, hogy vajon tényleg összejött, te hallasz minket, teki? Itt vagyunk a feje. Fejedben. Mi ez a hang? Mi vagyunk azok, teki? Itt vagyunk a fejedben! Nem értem. Benne vagyunk a fejedben! De jól értem magam. Már szívesen az agyadat!
jársz, hogy jól érzed magad? Igen, mert most már bajok lesznek, most azonnal. Ja, tényleg már felébredt, menjünk innen, portál aki. Menjünk gyorsan kifelé. Ez az, visszatértünk. És te kis jól van, te ki, jól vagy? Minden oké, és szuper, kirobbanok az erőtől. Áll az Istennek, hú, már megnyugodt. Viszont van egy ilyen furcsa emlékem, hogy valamit elrontottál te. Jaj, szegény! Szegény Viki. Örülök, hogy megmenekültek. Én nagyon szépen köszönöm, srácok, lányok, hogy jutottatok velünk. Hogyha szeretnétek még hasonló videókat látni, mindenképp iratkozzatok fel a csatornára. Ne, megfulladok! És legyetek jók, találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!